Sziasztok, srácok! Én 27 vagyok, és ebben a mai videóban egy tutoriálral kezdtem neki, azaz fogok nektek bemutatni, amit azt rejti, hogy megcsinálom a Minecraft legkisebb házát. Igen, jól hallottátok, a Minecraft legkisebb házát fogom megépíteni. És na, hát igen, vágunk is bele. Szóval tehát először is nekünk fog kelleni deszka, hogy én is megtalálnám. Amúgy nem muszáj pont deszkából, ajtó is fog kelleni nekünk. Mondjuk legyen ez. Így. Akármiből lehet, csapóajtó is fog kelleni. Így. Azután még tudjátok a crafting table, meg a chest, meg a kemence. Ez kelleni. És hát igen, még valami, amivel el tudnánk kezdeni. Ablak, az is kell. Akármilyen színűt vehet, én most feketét fogok venni. És akkor valamilyen blokkot. Milyen blokkot van? Nem slime, ebből lesz. Úgy, neki is állhatunk. Szóval tehát akkor kell nekünk így, és ide, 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 ide. Kérdezhetitek, miért csinálom ilyen magabiztosan? Mert ezt már csináltam. Szóval nem lenne sok esélyem elrontani. Mondhatjátok, de pedig nagyon sok van, mert én is hibázhatok, mert én is ember vagyok. Így, hogyha ezzel így meg vagyunk, akkor itt kell kicsit hagyni az ágynak. Igaz, hogy kicsit bolva fogsz majd aludni, de legalább alszol. Nekem mindig az volt a fontos. Akkor itt meghagyjunk üvegnek valót. Így. Ezzel meg vagyunk szépen, teszünk rá tetejét. Tetejét. Jaj, szétbontom a házat. Menj már innen. Menj. Így fogjuk szépen az üveget. Ja, bocsánat, nem ide tesszük. Vagy de ide tesszük, mert ott lesz majd az ágy. És ide tehetjük a chestet. Ja, ide nem, bocsánat. Ezt ide rakjuk a chestet. Így. Így, ennyit. Szépen le. Így. Az nem baj, hogyha ott egy kicsit kiment, úgyse fogják látni, mert oda fogunk tenni, pontosabban, mindjárt megmondom, igen, ezt, könyvet. Könyveket azt rakhatjuk így,
És akkor ide rakunk egy ilyet. Ja nem, bocsánat. Ide rakunk egy ilyet. Utána meg... Utána meg itt ezt is szépen végig rakjuk. Így. Így. Tökéletes. Miután ezzel meg vagyunk, oda fent egy csapóhajtót lehelyezünk. Utána meg fogunk létrát. Hát és most semmit sem találok komolyan. Létezik ilyen. Így. Wow. Nem. Így tesszük. Így. És szépen lepadlózzuk. Várjatok egy pillanat, csak el kéne tegyem azokat, amiket itten használtam. Így. Akkor utána szépen egy izzót teszünk. Itt eltettem, bocsánat. Itt kiütesz, és ide teszed. Akkor már ebből van fény. És akkor most padlózzuk. Kérdezhetitek, igaz, ez tényleg egyik legkisebb ház, hogy ennyiből áll, szóval. Szóval mondtam, hogy kicsi. Szépen eltüntetem. És akkor most kell nekünk egy ágy. Hoppá. Bocska. Igen. Wow! Hú, ezt utálom. Olyan idegesítő. Építettem. Na mindegy, nem húzom az időt. És már majdnem 10 perce megy a felvétel. Ide lerakod az ágyat. De mondom, lerakod. Oh. Ó, de ez így nem megy. Várjatok akkor. Megoldom. Ide tesszük az ágyat. Te már. Úgy. És végül oda tesszük a kemencét is.
lakót, na mindegy. Hát igen, srácok, elkészültünk. Ez az én legkisebb az oldal, de ez... Aj! De ez? Az egy kicsi ház. Na hát, hogyha tetszett a videó, dobjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel. Én Domi voltam, azaz Kaktuszka 27. Sziasztok!